Sziasztok, Juhász Gabi vagyok. Ma a Minki anyagok 3D-s világával szeretnélek titeket megismertetni. A Minki anyag az egyik legpuhább, legkedveltebb textil a babatermék készítésének világában. Ez a textil egy különlegesen selymes, puha tapintású hurkolt kelme. Mikroszálas poliészterből készül, melynek felületét jellegzetes domború 3D-s pöttyök díszítik. Ezeket hőpréssel alakítják ki, így a minta nem kopik, nem törik meg, hanem tartósan megmarad mosás után is. A varrása kifejezetten kellemes, bár egy kevés figyelmet igényel, mivel a Minki kissé nyúlik. Érdemes lassan varni és használni néhány plusz gombostűt vagy csipeszt. A szélei nem foszlanak, így a kezdők is bátran próbálkozhatnak vele. Az eredmény pedig garantáltan pihepuha lesz. Leggyakrabban babatermékekhez használják, takarókhoz, babafészkekhez, rácsvédőkhöz vagy textiljátékokhoz, de készülhet még belőle ágytakaró vagy különleges textúrájú díszpárna is. Fontos tudni, hogy a Minki nem szereti a magas hőfokot, vasalni nem szabad, mert a hő hatására a domborminta elveszhet. Mosni viszont lehet 30 fokon, kívánlő programon. Gyorsan szárad, nem gyűrődik, és a színei is élénkek maradnak mosás után. Mert tudod, amit veszünk, az a méteráru, amit szabunk varrunk, az a textil, és amit szeretünk, az a kelme.